Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Március 16-a. Ezen a napon a nap együtt van Neptun bolygóval és Merkur bolygóval. Együtt hatnak. És megnézzük azt ennél a horoszkópnál, hogy milyen hatással van ez ránk. Itt a képen látható az indiai horoszkóp. Ehhez hozzá kell tennem, hogy az indiai asztrológusok másképp számítják ki a horoszkópot. De ez egy precíz számítás, mert ott mutatják a bolygókat, ahol tényleg vannak. Itt a képen látható a nap, SO, németül, die Sonne, magyarul a nap, és itt van a közelben Neptun bolygó és Merkur bolygó. Ugyanazon a grátszálon vannak, tehát közel egymáshoz együtt hatnak. A nap és Neptun bolygó, annak más tulajdonképpen a hatása. Amennyiben művészi területről, vagy egy spirituális területről van szó, akkor ez a kapcsolat nagyon jó, mert a nap megvilágítja ezt, sikereket hoz, és ezeket a terveket tulajdonképpen ki lehet mutatni, mert mások ezt úgy észreveszik, lesz dicséret, elismerés. Neptun bolygó nagyon erős itt a halak jegyében, hiszen Neptun bolygó uralkodik a halak jegye felett, tehát otthon érzi magát. Merkur bolygó gyenge itt a halak jegyében, mert nem tud kibontakozni. Tehát Merkur bolygó szintén kihat az eseményekre, és utal kommunikációra. Most megnézzük azt, hogy melyik bolygó van ugyanezen a fokon, viszont egy másik jegyben. És akkor itt Mars bolygóról van szó. Mars bolygó az ikrek jegyében. Az ikrek jegyénél kapcsolatokról, beszélgetésekről van szó. Viszont a távolság az nem előnyös jelenleg, mert ez egy kvadrát kapcsolat. Azon kívül Mars bolygó az ikrek jegyében Merkur bolygó területén van. És Merkur bolygó a halak jegyéből hat most ki, és Merkur bolygó ott nem érzi jól magát. Nagyon gyenge, így mondhatnám. Tehát nagyon nehéz most valamit tisztázni, nehéz egymással beszélni. Ami a művészeteket illeti, ott tulajdonképpen megvannak lehetőségek, de Mars bolygó nincs jó kapcsolatban Neptun bolygóval, a nappal és Merkur bolygóval, az jelentheti a fáradtságot tulajdonképpen. Ha politikai eseményekről van szó, a nap az jelenti tulajdonképpen, most nem jut eszembe magyarul, regírunk, na így mondanám. A nap az jelenti az államot, vagy a törvényeket, és a nap és Mars bolygó között nincs jó kapcsolat. És Mars bolygó jelentheti a háborút is. Tehát ebben az ukrán-orosz háborúban vannak bizonyos emberek, illetve lehet ez egy férfi is, aki az ikrek jegyéből hat, és szeretné a tárgyalásokat. Lehet, hogy szeretné
a béke tárgyalásokat, és de nincs diplomatikus kapcsolat, hiszen itt a nap más kormányok, igen, most eszembe jutott a szó, tehát más kormányok ezt meg akarják akadályozni. És kihat Neptun is, ami minden olyan átláthatatlan, olyan, mint egy fátyol. Sőt, Neptun bolygó még jelentheti azt is, hogy becsapják az államok egymást. És mivel Merkur bolygó szintén nagyon-nagyon gyenge itt a halak jegyében, ez is hátráltatja azt, hogy legyenek diplomatikus tárgyalások. Holott itt érezzük Mars bolygó hatását az ikrek jegyéből, tehát vannak olyan emberek, akik szeretnék ezeket a tárgyalásokat, viszont mások nem értenek ezzel együtt. Ami a mi hétköznapjainkat illeti, most beszélgetések lehetnek, de ezek félreértésekhez vezetnek. Nagyon nehéz most bizonyos dolgokat tisztázni. Az is lehet, hogy Mars bolygó az ikrek jegyéből egy másik férfire utal, aki szeretné azt megakadályozni, hogy te rendezd most körülötted a dolgokat. És én kívánok egy szép napot, szeretettel, Dendera.